16 magyarok! Én nem voltam ott! És 1956 egyáltalán nem ilyen, hanem teljesen olyan! Nagyon durva és ostoba támadást intéztek Mohács János új előadása ellen. A támadás az nem esztétikai jellegű. A támadás, ami az előadást érte, egy ostoba politikai típusú támadás olyan emberek részéről, akik nem is látták az előadást, hanem csak felkapták a vizet egy interjún. Ez a támadás jól élhet azoknak, akik szintén nem értenek a színházhoz, de jogot formálnak maguknak ahhoz, hogy eldöntsék, hogy egy színházat kivezessen ezentúl. Én amikor itt elkezdtem 1972-ben, akkor egy pártrendszer volt, és az egy pártrendszerrel nagyon sokat kellett birkóznunk, sok feljelentés volt a színház ellen, hasonlóak, mint most vannak, súlyosabbak, kicsit könnyebbek is. Nagyon erős szellemi mag volt akkor a színházban, ami mint egy végvárat úgy védte ezt a színházat, sikerült megvédeni. És eltelt 38 év, és most, hogy több pártrendszer van és demokrácia, most teljes képtelenségnek tartom, ami történik. Tehát az újságcikkek, a feljelentések úgy, hogy nem látták az előadást, hogy úgy beszélnek róla, hogy fogalmunk sincs, miről beszélnek. És egyáltalán, hogy ez nem történhet meg. Megszületett ez az előadás, eredetileg születtek pozitív kritikák, és nem volt semmilyenféle botrányszaga a dolognak. Aztán egyszer csak egy szélsőséges jobboldali lap feltette az oldalára egy ilyen mocskolódó cikket, és azon kívül, hogy a rendezőnek és a egyik főszereplőnek a magántelefonszámát, meg egyéb e-mail címeket. A Gubás az kell, ő neki kellemetlen, mert ő ugye már erőteljesen a 9. hónapban volt, amikor ez megérte, amikor elkapta, és hát ő közvetlenül a telefonjára kapta azokat a SMS-eket, meg hívásokat, amikből nem idézek, de hát a förtelmesnél förtelmesebb dolgokat javasoltak neki. Egész szörnyű volt, tehát ő komolyan megszenvedte egy hétig legalább ezt a dolgot, tehát rajta csattant az ostor, aki aztán igazából semmit nem tett az egészből. Pázmány Péter Tudományegyetemnek a jogi professzora feljelentést kezdeményezett a személyiségi jogi perben Tóth Ilonát védendő a rendező ellen, a író ellen. Azt kezdeményezte, hogy tiltsák be a darabot. Na most ezt tudjuk, hogy jogállamban ilyen nincs, tehát ez maga az abszurdum. Ez teljesen a diktatúrából itt maradt fogalom, egy darabot betiltani, ilyen nem lehetséges. Természetesen az alkotói szabadságról van szó olyan értelemben, hogy minden színház a saját szellemében és a saját esztétikai meggyőződése, esztétikai, társadalmi, politikai meggyőződése szellemében dolgozzon. És ez most nem csak pusztán ennek az előadásnak a kérdése, hanem az egész Kaposvári Színház további működésének a kérdése. Ebben a játszmában ennek az előadásnak a támadása, szidalmazása vagy védelme tulajdonképpen egy harci kérdés, de nem pusztán erről van szó. Nyilván nekik sem mindegy, hogy mi lesz a jövőjük. És nem hiszem különösebben, hogy ez befolyásolja a helyi képviselőtestület döntését. Ez a problémának egy tünete, hogy most ebbe belekötött valaki, és ez ebben a városban problémát okoz, de valójában megromlott a kapcsolat, a bizalom, úgy érzem, a jelenlegi fiatalabb vezetés és a városvezetés között. És mindenhol látjuk a vidéki megyei központok színházaiban, hogy a hatalomváltás készülődik. Most azt mondják, hogy ki kell füstölni ezt a társulatot innen, azok nem gondolták meg, hogy mit beszélnek. Ugyanis majd egy kicsit csönd lesz, és akkor elkezdenek gondolkodni, és rájönnek, hogy ők egy 38 éve épülő színházat, társulatot, ami nem akármilyen, politikai döntéssel semmissé nyilvánítanak. Ennek a súlyát nem fogják tudni elviselni, ezért ők felelősek. Egyrészt van ez az anomália az igazgatóválasztás körül, hogy mindannyian tudjuk, hogy milyen politikai nyomások és politikai kényszerek között ül össze az önkormányzat. Korognai Károly, aki a mi esetünkben pályázó, az már volt színházvezető, nem éppen sikeresen. De ez teljesen mindegy, akár sikeresen, akár nem. Nyilvánvaló, hogy a Kaposvári Színház, ami 30 éve rendkívüli jelentőségű a magyar színház életben, és itt a tét az, hogy folytathatja azt a típusú munkát, amit eddig végzett, vagy nem. Ami az előadást érte, az nekem azért fájó dolog, mert azt gondolom, hogy ez teljesen a színházigazgató választás miatt történt, ami történt. És az viszont személy szerint érint, mert ennek a színháznak vagyok
93 óta a tagja, tehát hogy nem tegnap jöttem ide, és azt gondolom, hogy az, hogy politikusok eldöntötték a fejünk fölött, hogy mi legyen a mi sorsunk, mi legyen az én három gyerekemnek a sorsa. Szóval az engem innentől kezdve napi kérdésben érint, és nagyon kétségbe vagyok esve. A mi múltunk sokkal múltabb! És azt gondolom, hogy minden előadás, amit játszunk, innentől még azt hiszem, hogy három van ebből az előadásból, az mind egyfajta jajszó vagy segélykiáltás azért, hogy valaki segítsen nekünk, hogy ennek a színháznak ne a mai magyar politika döntse el az életét.